Sziasztok! Reggelt! 이제 오늘이 부활절인데 자, 뭐 húsvét van. 이제 저희 헝가리에서는 이 부활절이 두 번째로 큰 명절이라고 생각합니다. Én úgy tudom, hogy Magyarországon ez a második legnagyobb ünnep. 크리스마스가 제일 큰 명절이고 Ugye a karácsony a legnagyobb, 이제 이 부활절이 두 번째 큰 명절인데 és a húsvét a második. 그 이제 사람들이 크리스마스도 그렇고 부활절도 그렇고 크게 생각하고 이제 이 기간을 보내는데 Ugye, hogy formálisan ez az ünnep nagy és fontos az emberek számára. 진짜 이렇게 시간이 지나면 지날수록 사람들이 이 명절이 뭘 정말 의미하는지 왜 이 명절이 생기게 됐는지를 정말 모르고 지낸 사람이 점점 많아지는 것 같습니다. De tényleg az idők múlásával úgy érzem, hogy az emberek egyre inkább nem tudják, hogy miről szól ez az ünnep, és hogy miért van. 이 두 명절에 담겨져 있는 참된 의미만 발견해도 구원받거든요. Valójában, ha csak ezt a két ünnepnek a jelentését megérteni az ember, akkor amúgy üdvösséget kapna. 왜냐하면 이 두 개가 그냥 복음이에요. Mert ez a kettő, ugye? A karácsonyi húsvét maga az evangélium. 왜냐면 이제 크리스마스는 예수님의 탄생을 기념하고 Ugye a karácsonykor Krisztus születését ünnepeljük. 이제 부활은 예수님이 죽음을 이기시고 다시 살아나신 것인데 A húsvét pedig Krisztusnak a feltámadása. 죽음을 이기고 다시 살아난 거죠. Ugye a halált legyőzve támadott föl. 그래서 예수님이 이 땅에 왜 태어나셨는지 Tehát, hogy miért született erre a földre Jézus, 또 왜 죽으셨는지 miért halt meg, 그리고 어떻게 그 죽음을 이기고 부활할 수 있었는지 és hogy hogyan győzte le a halált, és hogyan támadott föl, 그게 복음이에요. ez ugye az evangélium. 근데 이걸 이야기하는 게 이거를 정확하게 이걸
정확하게 이제 이야기해 주는 게 복음을 전하는 거고. Aki ezt mondja és hirdeti, az hirdeti az evangéliumot. 이게 정말 참된 의미를 마음에서 발견하게 되면, 믿게 되면 죄에서 벗어나게 돼 있단 말이에요. És hogyha valaki ezt megérti és fogadja, az megszabadul a bűntől. 그리고 어렵게 돼 있단 말입니다. És megigazul. 근데 사람들이 이걸 이렇게 지금도 부활절을 사람들이 이렇게 명절로 지키고 있는데 이렇게 기념하고 있는데 Ugye az emberek úgymond formálisan ünneplik ezt az ünnepet, 근데 참된 의미를 못 깨닫기 때문에 de nem ismerik sokan a valódi jelentését. 여전히 죄인으로 살아야 되고 Továbbra is bűnösként kell ezt ünnepelniük, 의인이 되지 못하고 있다는 거죠. és nem születnek újjá. 예수님이 뭐 지금부터 약 한 2000년 전에 이 땅에 태어나셨는데 Ugye Jézus 2000 évvel ezelőtt született ezen a földön, 실제 예수님은 이 땅에 태어나는 게 참된 목적은 아니었습니다. de a valódi célja az nem az volt, hogy ezen a földön megszülessen, 내 마음에 태어나고 싶었던 거죠. hanem ugye a szívünkben akar megszületni. 근데 내 마음에 태어날 수가 없으셨기 때문에 Mivel nem tud megszületni a szívünkben, 이 땅에 먼저 태어나신 겁니다. ezért előbb ezen a földön kellett, hogy megszülessen. 내 마음에 태어나시기 위해서 De az célja az volt, hogy a szívünkben szülessen 이 meg. 땅에 태어나신 거죠. Azért. 그리고 이제 내 마음에 들어오시기 위해서 십자가에 죽으셨고 Azért, hogy a szívünkbe bejöhessen Krisztus, a kereszten meg kellett halnia. 그리고 나와 하나가 되기 위해서 예수님은 죄를 이기시고 부활했단 말입니다. És azért, hogy egyé lehessen velünk, ő legyőzte a halált és feltámadott. 그렇기 때문에 예수님의 죽으심과 부활하고 정확하게 마음에 연결이 되면 이제 나하고 예수님하고는 하나가 되는 거예요. Tehát, hogyha én Jézus halálával, feltámadásával leszek egyé, akkor valójában azt jelenti, hogy Krisztussal leszek egyé. 그래서 예수님의 의가 내 의가 되는 거고 Tehát Krisztus igazsága az én igazságom lesz, 예수님의 거룩함이 내 거룩함이 되는 거고 és Krisztus szentsége lesz az én szentségem, 예수님의 온전함이 내 온전함이 된단 말입니다. és Krisztus tökéletessége lesz az enyém. 근데 하지만 사람들이 뭐 크리스마스는 기념하고 부활절은 기념하고 있지만 Az emberek még megemlékeznek a karácsonyról és a húsvétről. 정말 예수님의 의가 내 의가 됐냐? De hogy Krisztus igazsága ténylegesen az enyém lette, 예수님의 거룩함이 내 거룩함이 됐냐? hogy Krisztus szentsége az enyém lette, 그걸 물어보면 아닌 거죠. ha belemegyünk ebbe, akkor ez nem így van. 예수님이 죽었고 부활한 건 알고 믿는다고 말을 하는데 Mondják, hogy tudnak Krisztus haláláról, hisznek benne, 하지만 예수님은 어렵다고 말을 하는데 és Jézus azt mondja, hogy igazak vagytok, 예수님은 어렵고 예수님은 죄가 없고 예수님은 거룩하다고 말은 하는데 tehát Jézusra mondják, hogy ő igaz, szent és tökéletes, 그럼 당신도 그럼 어렵고 거룩합니까? 물으면 viszont ha te ugyanilyen igaz, szent és tökéletes vagy-e, 아니라고 하는 거죠. akkor nem. 그건 뭔 말이에요? Ez mit jelent? 예수님과 나하고는 별개라는 거잖아. Hogy Krisztus és én, mi különállók vagyunk. 하나가 아니고 Mi nem vagyunk egyek. 다르다는 거죠. Mások vagyunk. 그럼 예수님과 연결이 안 됐다는 소리거든요. Tehát nincs valódi kapcsolat Krisztus és közöttem. 그럼 그 사람은 예수님이 왜 탄생하셨는지, 예수님이 왜 죽으시고 부활한지를 정확하게 모르고 있다는 겁니다. Akkor az az ember még nem ismeri pontosan Krisztus születését és halálát. 그 사람은 그냥 이 땅에 태어나신 예수님을 기념하지 És valójában csak a földön megszületett Krisztust ünneplik, 내 마음에 탄생하신 예수님을 기념할 수는 없다는 거죠. nem azt a Krisztust, aki az én szívemben. 그 사람은 그냥 죽었다가 사흘 만에 부활한 그 예수님을 기념하지 És a meghalt, majd harmadnap feltámadott Krisztust ünnepli, 내 마음에 부활하신 예수님이 내 마음에 살아계신 그 예수님을 기념할 수는 없다는 거예요. nem a szívemben feltámadt Krisztust ünnepli. 그 사람은 올바른 그 부활을 기념하는 사람이 아니라는 겁니다. Akkor ő nem ünnepel valójában. Valódi ünneplést nem végez. 근데 우리가 구원받고 정말 이렇게 거듭나서 우리는 이 부활이나 예수님의 그 탄생을 우리 마음에서부터 내 마음에 탄생하신 예수님, 내 마음에 부활하신 예수님, 살아계신 그 부활하신 예수님을 우리가
기념할 수 있다는 게 얼마나 감사한지 모르겠어요. Hogy a valódi ünneplés az én szívemben megszületett Krisztust, a szívemben meghalt és feltámadt Krisztust ünnepeljük, és hogyha ezt ünnepeljük, ezért lehetünk igazán hálásak. 그리고 그걸 그렇게 기념하는 우리를 보실 때 하나님도 예수님도 정말 기뻐하실 줄 압니다. És ezért az ünneplésért lesz Isten, és Krisztus is boldog. 그걸 정말 기뻐 받으시는 거죠. Ezt fogadja, mikor így ünneplünk. 그러니까 우리가 이렇게 드리는 기념, 이렇게 우리가 드리는 이 부활절 예배는 바로 아벨의 제물인 거예요. Tehát ez az ünneplés, amit mi végzünk, ez hasonlítható mondjuk Ábel áldozatához. 이거 모르고 그냥 지금 부활절 예배드리고 기념하는 사람들은 그냥 가인의 제사이다. Akikben nincs ez a szívükben valójában, nem igaz az ő szívükben, azok olyan áldozatot tesznek, mint Káin. 우리가 이제 이 부분 생각 너무 감사하다. Úgyhogy ezért én nagyon hálás vagyok. 이제 오늘 제가 이제 예배를 저희 말씀을 제가 좀 짧게 전하겠습니다. Én most nem szeretnék túl hosszan prédikálni. 왜냐하면 이제 우리가 그 끝나고 이제 성찬식도 해야 되고. Szeretnénk ezután úrvacsorát tartani. 그리고 이제 성찬식 마치고 점심 먹기 전에 사이에 우리가 2부 순서를 좀 가지려고 합니다. Illetve szeretném, hogyha az alkalom után tartanánk egy másik alkalmat. 이제 아까 금방 이제 우리 게나지 목사님이 샤샤 이제 아버지죠. 게나지 목사님 간증을 잠깐 했는데. Ugye ahogyan a pásztor is rövid bizonyságot tett. 이제 이번에 처음 이제 이렇게 우리 흥가리 교회 왔는데. Ugye most először van itt velünk a gyülekezetben. 이제 물론 이제 그 게나지 목사님은 재작년에 여기 우리 집시 목사들을 하고 이제 우리가 CLF 컨퍼런스 할 때 그때 가서 왔었습니다. Ugye ő amúgy 2 évvel ezelőtt itt volt velünk Magyarországon, emlékeztek, amikor a kárpátaljai cigány missziót végeztük, de Magyarországon, amikor meghívtuk ide az ottani lelkészeket, és akkor ő is itt volt. 근데 이제 우리 흥가리 교회 형제자매들 같이 예배드린 건 이번 처음이죠. De az ugye nem Budapesten volt, nem itt volt, nem én alkalom volt, és most először van velünk itt Budapesten. 그래서 이제 우리 여기 있는 분들하고 2부에 잠깐 이제 따로 부인들하고 그 다음에 이렇게 따로 이렇게 모임을 좀 가졌으면 합니다. Úgyhogy én örülnék, hogy mind Zoomon, mind akik itt vannak, a lelkész feleségével, a lelkész asszonnyal, a testvérnők tartanának egy külön alkalmat, ilyen csoportos beszélgetést, illetve a lelkész úrral pedig a testvérek tudnának így csoportbeszélgetést tartani. 조금 걱정은 이제 통역할 수 있는 사람이 샤샤 한 명밖에 없어가지고. A baj az, hogy csak Sasha egyedül tud fordítani nekik. 그래서 이제 그 아들 2명은 영어를 잘 못해서. Ugye most, mint ugye a fiúk nem beszélnek olyan jól angolul. 그래서 이제 샤샤만 이제 통역이 가능하기 때문에 이제 한 사람은 이제 우리 산도령 형제가 이제 그 세르비아 말을 하니까 어떻게 이제 뭐 통역을 하든지 해가지고 어떻게 하도록 해보겠습니다. Már még kitaláljuk, hogy lehet a kommunikációt megoldani, hát ha Sándor valamilyen módon folyton megérti, amit ők mondanak, és hát ha tud segíteni. 세르비아 말을 하니까. Hát a szerb nyelv, nem tudom, valamennyire hasonlít, vagy nem. 자, 먼저 우리가 오늘 오전에 누가복음 24장을 찾도록 하겠습니다. 누가복음 24장. De készültem egy igerésszel, amit szeretnénk, hogyha együtt felolvasnánk, ez pedig Lukács evangélium 24. fejezete. 1절부터 12절까지 읽겠습니다. Lukács evangélium 24. fejezet első versétől 12-ig fogom felolvasni. Lukács evangélium 24. fejezet első versétől felolvasom. 12절까지. A hét első napján pedig kora hajnalban elmentek a sírhoz, és magukkal vitték az elkészített illatszereket. A követ a sírbolt elől elhengerítve találták, és amikor bementek, nem találták az Úr Jézus testét. Amikor emiatt tanácstalanul álltak, 2 férfi lépett melléjük fénylő ruhában. Majd amikor megrémülve a földre szegezték tekintetüket, azok így szóltak hozzájuk. Mit keresitek a holtak között az élőt? Nincs itt, hanem feltámadt. Emlékezzetek vissza, hogyan beszélt nektek, amikor még Galileában volt. Az emberfiának bűnös emberek kezébe kell adatnia, és megfeszítetnie, és a 3. napon feltámadnia. Ekkor visszaemlékeztek az ő szavaira,
és visszatérve a sírtól hírül adták mindezt a 11-nek és a többieknek. A Magdalai Mária, Johanna, valamint a Jakab anyja Mária és más velük lévő asszonyok elmondták mindezt az apostoloknak, de ők üres fecsegésnek tartották ezt a beszédet, és nem hittek nekik. Péter azonban felkelt, elfutott a sírhoz, és amikor behajolt, csak a lepedőket látta ott. Erre elment, és csodálkozott magában a történteken. 아까 조금 전에 이제 그 목사님 아프리카 6개국 방문했던 소식은 예배 마치고 여러분들 이제 뭐 그건 제가 따로 안 해서 보시면 될 거고. Majd a Pák úrnak az Afrika evangelizációs útját majd a videón keresztül láthatjátok. 그리고 이제 저도 이제 내일 새벽에 비행기로 이제 미국 아틀란타 셰리프 참석하게 갑니다. Ugye én is holnap hajnalban megyek Atlantába a keresztény vezetői konferencián részt venni. 우리가 작년에는 우리가 뉴욕에 우리 형제랑 같이 갔었잖아요. Tavaly ugye New Yorkban voltunk, azért sokan tudtunk kegyelemből innen menni. 그때 참 좋았죠. Ugye jó volt, ugye? 그래서 뭐 올해는 우리가 같이 못 가는데 idén most úgy nem így megyünk. 그래서 이제 우리가 이제 7월 말이나 8월 초에 이제 독일하고 스페인에서 이제 우리가 캠프가 있습니다. 목사님 오셔서 캠프를 합니다. Viszont lesz Európában lelki gyakorlat, úgyhogy Pár Cox lelkész úr jön fő előadóként. Ez július végén, augusztus elején lesz. 독일하고 이제 스페인에서 할 건데. És ez Németország, Spanyolországban lesz. 그때 이제 우리가 다 갔으면 좋겠습니다. Én szeretném, hogyha minden testvérünk a budapesti gyülekezetből részt venne majd ezen a lelki gyakorlaton. 이제 이번에 저기 그 애틀란타에는 저희들 이제 교회에서 금방 아까 이제 주원이가 공항에서 이제 보셨고 그다음에 그 레포르마토시에서 목사님 부부인데 그 두 분 다 목사님이십니다. Ugye Csőin is most azért megy ki Atlantába, mert egy református lelkészházas pár megy ki velünk együtt. 이제 그분은 저기 이제 우리가 잘 알고 있는 그 단츠 로베르트라고 보지솔로에서 그 보지솔로 레포르마토시의 목사님 지금은 거기 안 계시지만 거기 계시는 목사님을 통해서 연결된 분입니다. Talán emlékeztek a Bogyiszlói Református Gyülekezetre, ahol Dancs Róbert lelkész szolgált. Most már nem szolgál ott, de régebben ott volt, és ő mutatta be nekünk ezt a másik református lelkészházas párt. 샌드레라는 곳에 여기서 한 그 저기 루마니아 국경 쪽에 샌드레라는 곳에 그 이제 그분이 그 레포르마토시 샌드레 레포르마토시에서 목회하고 계시는데 ők a Szendrei Református Gyülekezetnek a lelkipásztorai, ez közel van amúgy a román határhoz. 이제 로베르토 목사님을 통해서 그분을 알게 됐고 또 제가 이제 한 두 분 정도 만났었습니다. Robi pásztor mutatta be, és én nagyjából kétszer találkoztam vele. 그리고 이제 이번에 그 애틀란타 같이 가자고 초청해 다 초대했습니다. 전부 다. És amikor meghívtam őket Atlantából, hogy menjünk, vegyünk együtt részt a konferencián. 근데 로베르토 목사님은 이번에 같이 이제 갈 수가 없다고 했고 이분이 가고 싶다고 했습니다. Robi pásztor azt mondta, hogy ő most nem tud menni, viszont a szendrei lelkész pár azt mondta, hogy ők mennének. 그래 지난번에 이제 제가 그 우리 단기손동 교도자들하고 같이 가서 만났거든요. És múltkor, amikor mentem, emlékeztek, hogy az önkéntesekkel én együtt mentem, mutattam is képeket, amikor ott voltunk náluk. 그래서 이제 그분들 너무 이제 그 관심 있어 하시고 이번에 꼭 가서 자기가 좀 영적으로 재충전이 필요하다고 그러시더라고. Mondta nekem, hogy neki is lelki feltöltődésre van szüksége, úgyhogy ilyen célból is menne. 그래서 같이 가게 됐는데 여러분들 기도해 주시기 바랍니다. Úgyhogy imádkozzatok kérlek tényleg ezért a lelkész párért, hogy Isten vezesse az ő útjukat. 그분이 그 도시에서 이제 목사님 겸 또 그 옆에 유치원 이제 초등학교를 같이 하고 있습니다. Bár nem egy nagy város, egy kisváros, de mégis a gyülekezet mellett a lelkész pár, ők iskolát üzemeltetnek, egy óvodát, meg egy általánosiskolát. 그래서 그 유치원하고 학교에 있는 모든 유치원 애들하고 학생들이 초등학교 학생들이 다 합치면 선생님들하고 다 합치면 한 300명 정도 된대요. És valójában, ha az óvodásokat és az általánosiskolásokat mind egybe vesszük a tanárokkal együtt, ez nagyjából 300 embert foglal magában, tehát ennyi embert vezet.
그래서 이분이 정확히 복음을 깨닫고 오시면 자동적으로 이제 그 사람들한테 복음을 전하는 거죠. Tehát én azt gondolom, hogy ha a konferencia alatt tényleg az evangélium ez tisztává válik az ő szívében, és az, amit hallani fog tudni ott kint, akkor én hiszem azt, hogy a hirdetésében is ő is velünk együtt fog szolgálni. 그리고 이제 자기들 이제 무슨 이렇게 학생 캠프나 이런 것들 하는데 우리가 만약에 우리가 당신들이 우리 초대하면 우리 학생들 우리 그 단기 선교사들 자원봉사자 보내주겠다고 했는데 그래서 그 목사는 너무 기뻐했습니다. Illetve nagyon megörült annak, amikor azt mondtuk neki, hogy amikor tartasz táborokat, vagy szeretnél valami programot, tábort tartani a gyerekeknek, akkor az önkénteseink nagyon szívesen mennek segíteni oda. 그래서 우리가 또 그런 모양으로 우리가 또 이렇게 그분들에게 같이 이렇게 또 활동을 하면서 복음을 전할 수 있는 그런 길이 열리겠다는 마음이 듭니다. És hálás vagyok, és várakozó, tehát bizakodom abban, hogy ez az út is megnyitja majd ezeket a munkákat Magyarországon, meg a szendrői vidéken. 그리고 여러분들 요즘 우리 교회 메신저 창에 보면 이제 우리 이 단기 선교사들이 그 아카데미 활동하는 거 이제 여러분 포스터 보셨죠? Talán láttátok, most itt ki is van téve hátul a poszterek, de a Messenger chat csoportokban is megosztottuk, hogy az önkénteseink tartanak ilyen akadémi kurzusokat, programokat. 그래서 이번에는 저희들이 좀 사람들 더 많이 초대하고 활동을 이제 하려고 저희들 이제 예배당에서 안 하고 장소를 그래 우리가 여기 14구역에 있는 문화회관 14구역에 구청에 우리가 요청을 해서 그 문화회관 이런 곳에서 우리가 할 수 있도록 우리가 이제 후원을 받았습니다. De azért, hogy ez kicsit komolyabb legyen, meg nagyobb létszámú legyenek, ezek nyelvórák, meg táncórák, amiket az önkéntesek tartanak, nem itt a gyülekezetben tartjuk, hanem a Zuglói Civilházban, meg a Zuglói Ifjúsági Centrumban megkerestük őket, és kértünk segítséget, hogy hadd tartsuk ezeket a programokat ott. 그래서 여러분들 그 부분들을 위해서도 여러분들이 기도해 주시기 바라고. De ezekért a programokért is, amiket ők tartanak, ugye újakat hívunk meg, új embereket próbálunk elérni ezekkel az órákon keresztül, ezért is kérlek imádkozzatok értük is. 지난번에도 말씀드렸지만 이번에 우리가 박 목사님을 한번 꼭 모시고 우리가 헝가리에서 한번 캠프를 하고 싶었는데 Nekem, mint többször is mondtam már, hogy nagy álmom lenne az, hogy Pál Cox lelkész urat meghívjam ide Magyarországra, és itt tarthassunk nagy evangelizációt. 하나님 올해는 허락을 안 하셨습니다. Az idei évben Isten most ezt nem engedte. 하지만 내년이나 후내년에는 꼭 하나님 그렇게 허락하시리라고 제가 믿습니다. De én hiszem azt, hogy Isten vagy jövőre, akár 2 év múlva ezt a munkát engedni fogja itt Magyarországon. 그래서 이제 우리가 지금부터 계속 준비를 하면 좋겠습니다. Úgyhogy én már mostantól szeretnék erre készülni, veletek együtt. 그래서 여러분들 제가 이제 지난번에 말씀드렸지만 우리가 예배당 건물을 위해서 우리가 여러분 계속 기도해 주시고. Úgyhogy amiért szeretném az imádságotokat kérni azt, hogy legyen saját gyülekezeti imaháza a gyülekezetnek. 여러분들 혹시 그런 또 주변에 그런 이게 아는 사람이나 그런 기회가 되면 그런 예배당으로 좋은 건물이 이제 알게 되면 알려주시면 좋겠습니다. Járjatok nyitott szemmel, ha láttok olyan ingatlan épületet, olyan gyülekezet funkciójára megfelelő épületet, helyiséget, hogyha láttok, vagy akár van olyan ismerős, aki tud ebben segíteni, akkor ne hátráljatok meg ebben. 그리고 이제 우리 여기 벽에도 지금 신년사 말씀 여기 딱 붙어 있는데, mint ahogy az új év igét is látjátok. 여러분 알고 계시죠? Ugye ismeritek ezt az igét? 여러분 마음에 있습니까? 살아 있습니까 이 말씀이? A szívetekben van ez az ige? 네. 그래서 여러분 마음에 딱 이거를 새기십시오. Legyen ez az ige a ti szívetekben. 우리가 하나님의 은혜로 우리가 아름다운 소식을 우리가 듣게 되었고 우리가 가지고 있지 않습니까? Mert hogy mi Isten kegyelméből hallottuk ezt az igét, ezt az örömmondás napja, az örömmondás hírét mi megkaptuk. 우리가 우리는 아름다운 소식을 가지고 있는 사람이란 말입니다. Tehát, hogy nekünk ez az örömhír, ez nálunk van. 그리고 이 문장이가 이야기했던 것처럼 아름다운 소식을 가지고 있는데 이거를 말하지 않고 가만 가지고 있다면 그건 정말 잘못된 거란 말입니다. És ahogyan a leprások mondták, hogy ha ez csak nálunk van, mi ezt nem adjuk tovább, akkor az tényleg átokra való. 가지고 있으라고 주신 게 아니란 말이에요. Isten nem azért adta, hogy ezt magunkba tartsuk, 계속 전하라고 주신 거지.
hanem hogy ezt hirdessük. 그래서 이번에 하나님이 그런 하나님의 마음을 또 당신의 종을 통해서 우리에게 신년사 약속으로 주셨습니다. 그렇게 이제 하나님 우리를 통해 일하고 싶다는 거예요. Tehát az, hogy mi ezt az igét hallottuk Isten szolgáján keresztül, az azt jelenti, hogy Isten ezzel az igével szeretne munkálkodni az életünkben. 그래서 우리가 이 하나님의 마음과 합쳐서 우리가 발걸음을 내디디면 반드시 하나님의 일하심과 도우심을 분명하게 맛보게 될 겁니다. És biztos, hogy ebben az igében való hittel mi kilépünk, akkor meglátjuk, hogy Isten ez szerint az ige szerint munkálkodik. 여기 보면 그 구절에 그 문둥이들이 뭐라 하냐면 왕궁에 가서 구하자 했잖아요. 왕궁에. Itt ugye azt mondta, a leprások azt mondták, hogy menjünk a várba, a király házába, és mondjuk meg a király házának. 그때는 이제 궁에 이렇게 사람들이 이렇게 모이고 이제 성 안에 살고 있었기 때문에 이 문둥이가 그렇게 표현을 했는데. Ugye akkoriban várak voltak, ugye vármegyék voltak, az emberek ott éltek a vármegyében. 근데 이제 제 안에는 이걸 딱 읽으면서 들으면서 왕궁을 또 왕궁 그대로 받아들이더라고요. A feleségem ezt az igét úgy szó szerint fogadta, hogy tényleg királyház, a királyháza. 지금은 이제 왕이 다스리는 시대가 아니고 대통령이잖아요. Ugye most nem királyság van, ugye, hanem miniszterelnök van, elnökök vannak. 그래서 이제 여기서 말하는 그 왕궁은 여기 이제 지금으로 우리로 따지면 대통령궁이죠, 대통령궁. Ugye a királyház a mai napokban az micsoda? Ugye az elnöki palota. 그래서 제 아내가 대통령궁에 가야 되겠다고 이야기를 하더라고요. Feleségem mondogatja, hogy el kell mennünk az elnöki palotába. 솔직히 저는 이 말씀 들을 때 그 생각은 못했습니다. Én amúgy nem pont erre gondoltam az elején, tehát nekem nem ez jutott eszembe. 근데 제 아내가 대통령궁에 가야 되겠다고 그러더라고요. De a feleségem azt mondja, hogy az elnöki palotába kell menni. 그래서 제가 그래 네가 가라 그랬어요. Mondtam neki, hogy akkor menjél. 나한테 가라지 말고 네가 가라. Ezt ne nekem mondd, hanem akkor menjél te. 그래서 하나님이 진짜 우리가 지금 뭐 아프리카나 남미에는 목사님이 대통령들하고 이렇게 만나고 계시는데 Ugye Afrikában tényleg Pálkelkész úr sok elnökkel találkozik. 유럽에는 아직 대통령하고 만난 나라 하나도 없죠. 우리 유럽에는. Ugye Európában még nincs olyan ország, ahol Pálkelkész úr találkozni tudott volna elnökkel. 근데 재작년에 목사님께서 11월에 이 파리에 잠깐 들리시고 저희들을 엄청 책망하셨습니다. De tavaly előtt, mikor Pálkelkész úr itt járt Európában, akkor a misszionárisokat leszitta. 그리고 지난주에도 목사님이 여기 파리에 다녀가시는데 그때도 잠깐 격려하시고 들리셨는데 그때도 저희들 엄청 혼났습니다. De 2 hete is, mikor itt járt, ugye átszállt Párizsban, és akkor mi találkoztunk vele, akkor megint azért leszidott minket. 여러분 제가 말씀드렸죠 얼마나 혼났는지. Ezt már meséltem múlt héten, ugye, hogy mennyire szidott le minket. 근데 그때도 목사님이 아프리카나 미국이나 유럽이 같다 하셨어요. Lelkész úr azt ismétli, hogy ugyanolyan Afrika, Amerika, meg Európa. 그렇기 때문에 아프리카에 하나님이 목사님이 대통령을 만날 수 있도록 그리고 대통령이 마음을 여니까 정말 이렇게 나라가 움직이더라고요. De tehát tényleg az elnök megmozdul, az elnök mozgásával az ország is megmozdul. 그래서 이번에 아프리카 입국객 중에서 이제 6개 나라 중에서 5개 나라의 대통령하고 목사님 만나셨거든요. És ugye most 6 országban járt Pálkelkész úr, és abból 5 országnak az elnökével találkozott. 그 중에서 중앙아프리카 공화국의 대통령이 가장 마음을 많이 여셨어요. És az országok között a Közép-Afrikai Köztársaságnak az elnöke nyitotta meg leginkább a szívét. 왜냐하면 보통 목사님이 그 나라에서 대통령 만나서 이제 막 딱 한 30분, 길면 1시간, 한 30분 정도 만나셔서 그 한 번 만나고 그 다음에 이제 그냥 이제 장관들이나 다른 사람 만나고 목사 이동하시거든요. Mert általában ezek a találkozók ezek egyszeriek, illetve fél óra, 1 órás beszélgetések, amikor a lelkész úr egyszer tud beszélni hozzájuk. 근데 중앙아프리카 가셨는데 목사님이 그 대통령하고 4번을 만나셨어요. De a Közép-Afrikai Köztársaságban Pálkelkész úr 4-szer találkozott az elnökkel, tehát 4 alkalommal. 그거는 목사님이 그 4번을 만나게 해달라고 막 부탁하신 게 아니고. Ez nem úgy működik, hogy a lelkész úr könyörög, hogy hadd találkozzak az elnökkel még egyszer. 공식적인 만남은 한 번이었어요. Hanem hivatalos találkozó az egyszer volt. 그리고 이제 나머지는 이제 다른 모임이었어요. A többik azok más alkalmak voltak. 근데 그 대통령이 비서실장한테 물은 거예요. De az elnök megkérdezte a titkárt. 야, 그 박 목사님이 일정이 어떻게 되냐고. A kabinetet ugye kérdezte az elnök, hogy mi a
Pálklelkész úrnak az menetrendje. 이제 그 비서장이 그 대통령한테 목사님 일정을 딱 말씀드린 거죠. És ugye megosztották Pálklelkész úrnak a menetrendjét az elnökkel, 그 대통령이 내가 거기 목사님이 가시는데 내가 다 가겠다. és azt mondta az elnök, hogy én elmegyek ezekre a programokra, ahová Pálklelkész megy. 그 네 번을 다 가신 거예요. 네 군데 다 가신 거예요. És elment ezekre a programokra, így találkoztak 4-szer. 근데 목사님이 이 네 군데서 이제 말씀을 전하셨거든요. És ugye mind a 4 helyen Pálklelkész úr az evangéliumot hirdette. 여러분이 목사님이 이렇게 이런 어떤 이런 행사에 말씀을 전하신 거 여러분이 같이 다니신 적이 있는지 잘 모르겠지만 다닌 사람은 같이 다녀본 사람은 알 겁니다. 목사님의 스타일을. Ugye ti is biztosan azért már mindannyian voltatok Pálklelkész úr élőben evangelizációján vagy táborban. 뭐 다른 특별한 이야기, 오늘은 이야기, 내일은 다른 이야기, 셋째 매일 다른 이야기를 하시는 게 아니고 거의 같은 이야기를 하신다 보면 Tudjátok az ő stílusát, annyira nem diversifikált az ő topikja, tehát a témában nem össze-vissza különböző témákban beszél, hanem általában mindig ugyanazt mondja. 그냥 복음 전하시는 복음도 똑같이. Ez mindig az evangéliumra fókuszál, mindig az evangéliumot próbálja hirdetni. 그래 이번에는 목사님이 가시는 곳마다 그 이제 레위기 4장 말씀, 그 안수 복음 그걸 가시는 데마다 전하셨어요. És most ez alkalommal a Mózes 3. könyvében ugye a bűnért való áldozatnak a történetén keresztül hirdette az evangéliumot. 네 번을 목사님이 이렇게 말씀을 전하는데 네 번 다 레위기 4장 똑같이 말씀을 전하셨어요. És mind a 4 alkalmon ugyanezt a bibliai történeten keresztül hirdette az evangéliumot. 근데 그 네 번 이 대통령하고 뭐 국회의장 이런 사람들이 네 번 다 참석한 거예요. És ugye ezeken az alkalmon ott volt az elnök, meg ugye magasabb politikai vezetők. 그 이제 똑같은 이야기를 네 번 들은 거예요, 대통령이. És ugye mindannyian 4-szer ugyanazt hallgatták. 그 이제 옆에 따라가 다녔던 목사님들이 좀 걱정을 하셨대요. És akkor a mi lelkészeink, akik együtt kísérték őket, picit aggódtak. 왜냐하면 두 번까지는 괜찮은데 Mert hogy 2-szer még azt mondjuk, hogy jó lehet ugyanazt hallani. 세 번을 또 같은 이야기. De amikor harmadjára ugyanazt. 그래서 이제 이 목사님들이 이제 좀 오지 마시지 저 네 번째는 또 오셨는 거예요. 네 번째. 그러니까 또 목사님 똑같은 말씀 하셨거든. És akkor ugye negyedjére is, mikor jönnek, akkor már kicsit aggódtak, hogy ugyanazt fogják megint hallani, már picit aggódtak, hogy fognak reagálni erre. 그래가지고 걱정을 했어요. De picit aggódtak. 근데 그 대통령이 그 국회의장이나 대통령이 이제 목사님 인사할 때 다 인사하면서 이분들이 목사님한테 뭐라고 이야기했냐면 És amikor negyedjére találkozott ismét az elnök, meg a parlamentház elnöke, a lelkész úrral találkoztak, és mikor ugye köszöntek, akkor azt mondták, 목사님 제가 없습니다. úgy köszöntek, hogy lelkész úr, nekem már tényleg nincs bűnöm. 제가 이제 어렵습니다. Vagy én már igaz ember vagyok. 진짜 그렇게 인사를 하셨대요. Így köszöntek. 목사님이 물어보셔가 대답하신 게 아니고 Tehát nem válaszoltak a lelkész úr kérdésére, hogy van-e bűnöd, vagy nincs. 먼저 이렇게 목사님 이제 제가 없습니다. hanem előbb úgy köszöntek már, vagy megelőzték a lelkész úr kérdését, és már mondták, hogy nekem már nincs bűnöm, én igaz vagyok. 그래서 목사님 너무 기뻐하셨다 하더라고. És a lelkész úr nyilván örült ezeknek a szavaknak. 같이 다녔던 목사님들도 와 오늘 또 똑같은 이야기 하실 텐데 저분들이 어떻게 들을까 걱정했다가 그 이야기 듣고는 걱정이 다 날아갔대. Hogy nyilván a kísérő lelkészek kicsit aggódnak, hogy vajon hogy fogják érezni magukat, mennyire lesz érdekes számukra, vagy gondolják úgy, hogy jó volt eljönni, de ugye ezek alapján, a beszélgetések alapján már nem kellett aggódniuk. 그래서 한 목사님은 야 우리는 이 말씀을 잘 알고 또 뭘 전하니까 목사님 세 번 네 번 전하니까 세 번 전하죠, 네 번 전하죠, 막 이렇게 걱정했는데 Nyilván mi annyiszor halljuk, hogy nekünk, mi aggódunk, hogy ha újra ismételten sokat gyára hallják, akkor milyen. 야, 처음 듣는 사람은 정말 마음이 낮은 사람은 저 이야기를 한 세 번, 네 번 들어야지 저게 마음에서 딱 뿌리를 내리는구나, 저게 마음에서 믿음으로 딱 자리 잡는구나, 그걸 느꼈대요. De az, aki még nem ismeri, annak tényleg egy 3-4 alkalom kell, hogy ez ténylegesen így gyökeret verjen és megértse, és úgy ott leülepeljen a szívébe, ugye? 그래서 하여튼 그 중아프리카는 대통령부터 시작해서 거기 뭐 국회의장, 그 뭐 장관들이 거의 다 구원받았대요. Tehát ott Közép-Afrikai Köztársaságban ott az elnök, a parlamentház elnöke és sok miniszter,
akik csatlakoztak ezekhez a programokhoz, megtértek mind ez alatt a Pálkrelkészúnak a látogatás alatt. 그래 어저께 이제 토요 우리 스페셜 시간에 박 목사님이 그 중앙아프리카 선교사님하고 통화를 했거든요. És ugye szombatonként ugye a missziós hírek programján, ugye amikor lelkész úr telefonon beszélgetett a Közép-Afrikai Köztársaság misszionárisával, 그래 목사님 물으셔서 좀 어떠냐고. és megkérdezte a misszionárius lelkészt, hogy na, mostanában mi újs azóta, mióta eljöttem. 아 목사님 가시고 그 다음날 국회의장이 저희들 교회 찾아오시고 장관님 그 다음날 찾아오시고 다 오셔가지고 이번에 목사님 말씀 들으면서 저 이제 죄 없습니다, 어렵습니다 다 이야기하고 있다. Hogy miután lelkész úr elment, utána a parlament házelnöke, meg miniszterek jönnek vasárnap a gyülekezetbe, és tesznek bizonyságot arról, hogy nekik már nincs bűnök, és megigazultak, és újjászülettek. 그리고 이제 대통령이 비서실장한테 야 이번에 그 박 목사님 그 방문했던 그거 보고서 제출해 이렇게 그랬다. És az elnök pedig arra utasította a kabinetet, hogy írjanak egy teljes riportot arról, hogy Pálkrelkészúnak a látogatása hogyan zajlott az országban. 그래서 그 비서실장이 대통령 비서실장이 중앙아프리카 선교사람 전화한 거예요. 보고서 제출하니까 그 이제 그 좀 도와달라고. És ugye az elnöki titkárságnak a vezetője azért, hogy megírhassa ezt a riportot, felhívta tehát a gyülekezetet, a koreai missziót, hogy segítsenek ebben. 그래서 이제 그 목사님이 네 군데 가셔서 어떤 이야기를 하셨는지 이제 그 이제 핵심도 조금 이제 보고서에 적어야 돼. 이제 여기에서는 어떤 이야기를 하셨고 박 목사님이 두 번째 상소에 어떤 이야기 하셨고 그걸 적어야 되는 거예요. És nyilván a riportban azt is meg kell írni, hogy lelkész úrnak a 4 helyszíni látogatása mi volt, illetve miről beszélt, de annak nyilván a lényegét össze kell sűríteni, hogy miről beszélt. 근데 이 이제 선교사람들 걱정인 거예요. 네 군데 가서 다른 이야기 했으면 예 첫날에 이렇게 이야기하고 좀 뭐 이야기하는데 네 군데 똑같은 이야기. De ugye mind a 4 helyszínen ugyanarról beszélt a lelkész úr, úgyhogy nagyon nem volt nem lehetett nagyon különbséget tenni az alkalmak között. 그래가 어떻게 이야기해야 될지, 어떻게 이걸 이야기해야 될까 걱정했는데. És akkor a misszionárius lelkész picit így gondolkodott, hogy hogyan fogalmazza meg, hogy a 4 alkalmon mi zajlott. 근데 이제 비서실장이 이야기를 하더래. De a titkárság vezetője mondta. 그 목사님 그 가셔서 이야기했던데 그 목사님 그 왜 죄 넘어가는 이야기, 그 죄 씹는 이야기, 그 이야기 전부 다 똑같이 하셨잖아요. Ugye mondta a titkárság vezetője, hogy ha jól tudom, mind a 4 helyen ugyanarról a bűnért szóló áldozatról az Ószövetségben, majd az Újszövetség, Krisztus báránya, ugye erről beszéltem. 우리 대통령이 그 말씀 듣고 죄 없다 하시고 지금 어렵다 하시기 때문에 그거 되게 좋아합니다. 그러니까 그거 이야기 꼭 적으세요. 그 이야기, 중요한 그거 어떻게 죄가 없어졌는지 왜 어려운지 그 이야기 꼭 적어야 됩니다. 이렇게 물어. Tehát, hogy arról beszélgettek, hogy nyilván ezt a részt így meg kell írnunk, mert hogy az elnök úr ezt nagyon szerette, ezt az igerészt, és hogy tényleg ez alapján most tesz bizonyságot ezekről, úgyhogy ez nyugodtan kerüljön bele. 그래서 그 이야기를 하니까 목사님도 너무 기뻐하셨고. És tényleg ezeket hallva nagyon-nagyon örült Pálkrelkész úr is, miközben ezt visszahallotta. 그리고 이 중앙아프리카 공화국이 아프리카에서도 진짜 어려운 나라예요. És a Közép-Afrikai Köztársaság, ugye az afrikai országok között is viszonylag egy szegény ország. 지금 선교사가 지금 일하는 선교사님이 아주 젊은 사람이에요. A mostani misszionárius, aki ott van, egy fiatal misszionárius. 지금 한 30살이 안 돼요. 한 29살인가 이제 30살 됐을 거예요. Talán idén lett 30 éves. 우리 주은이하고 같은 나이일 거예요. Tehát valószínűleg Csúinnal egy idős. 그리고 젊어요. Tehát fiatal lelkész. 근데 그 전에 이 중앙아프리카 공화국에 3명의 선교사가 있었어요. De előtte őt már megelőzte 3 misszionárius ebben az országban. 이 사람이 네 번째예요. Tehát ő a 4. misszionárius. 근데 그 앞에 3명은 어디 있느냐? De az előtte lévő 3 misszionárius hol van? 다 도망갔어요. Mind már elmenekültek, úgymond. 너무 힘들다고. Mert hogy annyira nehéz az ország, annyira nehéz a misszió, ott hagyták. 그 저희들도 잘 알아요. 중앙아프리카 진짜 어려운 곳인 거. Tehát mi is a misszión belül tudtuk a hírét annak, hogy ez az ország, az a misszió nehéz hely. 왜냐면 이제 제 동생이 거기 코트디부아르에 있잖아요. Hiszen az öcsém is ott van Elefántcsontparton, nem messze. 제 동생도 중앙아프리카에 집회하러 한두 번 간 적이 있었기 때문에 잘 알아요. Az öcsém is volt párszor abban az országban evangelizációt tartani, tehát nem ismeretlen számára az a misszió. 내가 이제 물어봤더니 거기 그래 어렵냐고. Kérdeztem tőle, hogy te hogy láttad, ennyire nehéz az a hely? 좀 어렵긴 어렵다 ha더라고. És mondta, hogy nem cáfolta, mondta, hogy nehéz az a hely. 근데 이제 그보다 더 힘든 거는 거기는 제일 서부 아프리카에 제일 내전이 심해요. De hogy elvileg az az ország,
Nyugat-Afrikában, ahol a legerősebb a polgárháború. 그러니까 경제적으로 어려운지만 너무 위험한 거예요. 어려운 것보다 더 무서운 게 위험한 거예요. Tehát mind a mellett, hogy szegény az ország, de még úgy veszélyes is. 그러니까 이제 그걸 이제 거기 있던 선교사가 다 느끼는 거죠. Tehát a misszionáriusok, akik oda lettek kiküldve, ők azért érezték ezt a bőrükön. 그러니까 이게 이제 자기만 있는 게 아니고 아내도 있고 애들이 있으니까. És nyilván a lelkész család, ott a felesége, ott vannak a gyerekek. 그러니까 이제 무서운 거예요. Tehát azért nyilván félnek. 그러니까 이제 막 그 사모님들이 나 여기 도저히 못 있겠다 금단다 막 그래서 한 3명이 다 돌아왔다 다 도망갔거든요. És vagy a lelkész, vagy a felesége mondta azt, hogy én itt félek, én nem szeretnék itt lenni, és akkor végül elmentek abból az országból. 그래서 이제 목사님한테 막 겁이 나서 한번 누가 이제 전화한 거예요. 거기 한 명이 도망가기 전에 전화. 목사님 저 너무 무서운데 저 돌아가면 안 되겠습니까? 이제 물은 거예요. És az egyik misszionárius még mielőtt eljött volna onnan beszélt, felhívta Pák lelkész urat, és elmondta, hogy nagyon veszélyes itt, nagyon félünk, nem mehetnénk el innen. 목사님 뭐라 하셨냐면 És lelkész úr azt mondta, 야 언제가 너도 죽고 나도 죽고 hogy figyelj, egyszer te is meghalsz, én is meghalok. 우린 다 죽어. Mindannyian meghalunk egyszer. 네가 뭐 언제 뭘 그렇게 o래 살려고 그러냐. Hogy mit gondolsz, meddig fogsz te élni még itt ezen a földön? 그리고 우리가 죽기 전에 예수님 오실 수도 있어 이제. Meg lehet, hogy Krisztus előbb eljön, mielőtt te meghalsz. 그러니까 오래 살려고 생각하지 마라. Tehát ne tervezz túl hosszú életet magadnak. 나도 오래 살려고 생각 안 한다. Én se tervezzem hosszú 우리 életet. 복음 전하다가 죽자. Úgyhogy evangélium hirdetés közben meghalhatunk. 그냥 복음 전하다 죽어라. Úgyhogy evangélium hirdetés közben elveszítheted az életedet. 그럼 걱정하지 마라. 우리가 잘 묻어줄게. Ne aggódj, gondosan eltemetünk. 야 그리고 네 아내, 네 자식도 우리가 다 돌봐줄게. 걱정하지 마라. Meg vigyázni fogunk, meg gondviseljük a családodat, hogy akik utánad maradnak. 너 복음 전하다 죽어라 중아프리카에서. De te hirdesd az evangéliumot ott, és hallj meg az evangéliumért, hogyha ott meghalsz. 바울은 이렇게 이야기하지. Meghelyközre ezt mondta annak a misszionárisnak. 그러니까 진짜 그 마음으로 살든지. Úgyhogy ez van, hogy vagy ezzel a szívvel élsz ott, és szolgálod, 아니면 그냥 도망가는 거예요. vagy pedig tényleg el kell hagyni az országot a családdal együtt. 그 3명이 도망간 거예요, 그래. És hát eddig 3 misszionáris család elhagyta az országot. 근데 이제 이 젊은 여자 지금 있는 게 거기. És itt van most ez a fiatal misszionárius család. 처음에 너무 힘들었대요. Az elején nehéz volt nekik is. 그리고 이제 거기 중아프리카도 교회가 생긴 지 한 15년쯤 되는데 한 15년쯤 되는데. És az a tehát a maga misszió már olyan 15 éve elindult Közép-Afrikában. 근데 이제 거기 있는 이제 형제자매들이 한 그래도 한 20명 뭐 이럴 정도 이제 20명, 25명 정도 있는데. És nagyjából 20-30 testvér van abban a gyülekezetben. 근데 3명의 선교사는 다 도망갔잖아요. De ugye 3 misszionárius már elment onnan. 그리고 오랫동안 그게 선교사가 안 왔단 말입니다. 갈 사람이 없어가지고. És sokáig misszionárius lelkész nélkül maradt az ország, mert hogy senki nem akart oda menni. 그 이제 네 번째 젊은 선교사가 갔단 말이에요. És megérkezett a fiatal lelkész. 가보니까 교회도 너무 어렵지만 Nehéz volt a gyülekezet is. 형제자매들 마음이 다 죽어 있는 거예요. De a testvérek szíve az már teljesen lelkileg meghalt. 구원은 받았지만 복음을 전하는 사람 아무도 없고. Tehát voltak hívő megtért testvérek a gyülekezetben, de aki az evangéliumot hirdetni, az egy se volt. 가보니까 이제 다 이렇게 선교사를 쳐다보더래요. Mindenki ilyen, tudjátok, ilyen kétellyel figyelte az új párt, aki érkezett. 너는 언제 도망갈래? Avval a szívvel mondjuk, hogy te mikor mész el, te meddig bírod itt. 말은 안 하지만. Nyilván nem mondják a szemükben. 그런 눈으로 쳐다보는 거 너는 언제 갈래? De hát azért ilyen tekintettel néztek rájuk, hogy na ők meddig lesznek itt. 너무 힘든 거죠. Mert hogy nehéz az a hely. 그러니까 이 젊은 선교사도 야, 나 진짜 여기서 내가 얼마나 버틸 수 있을까 그 생각을 했대요. Ő is arra gondolt, hogy vajon ő meddig fogja itt bírni. 근데 한번 이제 박 목사님과 통화를 했는데 És egy nap beszélt Pák lelkész úrral telefonon, 목사님이 이야기를 하시더래요. és azt mondta a lelkész úr neki, 야, 그 중아프리카 정말 좋은 나라야. hogy figyelj, Közép-Afrika igazán jó ország. 그 사람들이 얼마나 마음이 어렵겠냐. Gondolj bele, hogy milyen
kiéhezett a lelkük ezeknek az embereknek ott. 야, 그 사람도 누가 위로해 주시냐? Valójában ki nyújthat nekik vígaszt? 하나님밖에 없다. Egyedül Isten. 복음 전해라. Úgyhogy hirdesd nekik az evangéliumot. 하나님이 그 나라를 바꾸신다. Isten meg fogja változtatni ezt az országot. 그 나라를 새롭게 할 수 있는 거 하나님밖에 없다. 복음밖에 없다. És egyedül, ami megújíthatja ezt az országot, az csak Isten, csak az evangélium. 복음 전해라. Úgyhogy hirdesd az evangéliumot ott. 하나님 반드시 그 나라를 축복하실 것이다. És Isten biztos, hogy meg fogja áldani ezt az országot. 하나님 반드시 그 나라를 바꾼다. Meg fogja változtatni ezt az országot. 그래서 그 말씀을 그냥 그대로 받아들였대요. És ez a lelkész fogadta ezt. 왜냐하면 그거 외에는 기대할 게 아무것도 없으니까. Mert valójában semmi másra nem tud támaszkodni abban az országban. 그리고 그거 외에는 버틸 수 있는 게 없어요. 그 나라에 버틸 수 있는 힘을 받을 수 있는 곳이. Meg semmi másra nem tud támaszkodni, sehonnan máshonnan nem tud erőt nyerni ezen az igén kívül. 그래서 그 말씀만 의지했대요. És csak erre támaszkodott. 그리고 이제 시간을 보낸 거죠. És így szolgáltott. 근데 하나님이 희한한 방법으로 길에서 거기 그 건축부 장관을 만나게 해주시고. De tényleg Isten csodálatos módon először összekötötte az valami ipari miniszterrel. 그리고 그분이 우리를 향해서 마음을 열 거예요. És az egyik miniszter, aki ilyen ipari meg építkezés ügyekkel foglalkozó miniszter, ő megnyitotta a szívét. 그리고 이제 한국에서 이제 어떤 목사님 가셨는데 이제 그분하고 이제 면담을 하고 그 장관님이 우리 마인드 교육을 들은 거예요. És ő megismerte a gyülekezetet, illetve hallott a Mind Educationről. 그거 들으면서 이게 진짜 우리나라에 필요하다. 이게 우리나라에 들어와야 된다. 이걸 딱 느끼신 거예요. És mikor megismerte ezt a fajta oktatást, meg igét, amit mi itt hirdettünk, akkor úgy érezte, hogy na ez kell nekünk ebbe az országba. 그리고 이제 그 목사님이 그 장관님한테 이제 추천한 거예요. 좀 있으면 박 목사님께서 아프리카를 이렇게 방문하시는데 당신 대통령을 만나면 어떻겠냐. És azt javasoltuk a miniszter úrnak, hogy a miniszternek, hogy Pártlelkész úr ide fog jönni Afrikába egy körútra, és hogy milyen jó lenne, hogyha az elnökkel tudna találkozni. 그 대통령하고 우리 여기 대표 대신 박 목사님 만나서 이야기하면 바로 여기 이제 그 교육 마인드 교육을 할 수 있도록 다 이제 그거 될 수 있다. És hogyha az elnök úr és a Pártlelkész úr között van egy beszélgetés, és a Pártlelkész úr is úgy dönt a szívében, hogy szeretné támogatni az országot, akkor sokkal gyorsabban ez a fajta oktatás és ez a fajta segítség is meg tud valósulni ebben az országban. 그 장관님이 그러면 내가 책임지고 대통령한테 보고해서 박 목사 만날 수 있도록 하겠다 이렇게 딱 하신 거예요. És a miniszter azt mondta, hogy jó, akkor én beszélni fogok az elnökkel, és elintézem, hogy ez a találkozó összejöjjön. 그리고 이제 그 장관님이 한국을 방문하신 거예요. 그 전에 이제 한국을 방문하신 거. 우리를 더 잘 알아야 되니까. És előtte a miniszter ellátogatott Koreába hozzánk, hogy jobban megismerjen bennünket. 근데 이제 그 중앙아프리카는 참고로 금이 많이 나거든요. Közép-Afrikában azt kell tudni, hogy sok az arany. 그리고 그 장관님이 한국 오실 때 그 장관님이 한국 오는 거를 이렇게 여러 한국의 기업들이 좀 알았어요. És mikor a miniszter kijött Koreába, akkor több koreai cég megtudta, hogy ez a miniszter jön ki Koreába. 그래서 이제 이런 금을 수입하기 원하는 기업들이 그 장관 이제 그 브로커를 통해서 이제 그 장관하고 이제 접촉을 한 거예요. Próbáltak, több koreai cég megpróbált kapcsolatba lépni a minisztériummal, hogy tehát akik arannyal foglalkoztak, hogy találkozni tudjanak vele. 근데 이제 그 브로커가 이 장관님을 속인 거예요. És több broker cég dolgozott ezen az ügyön, és az egyik broker cég becsapta a minisztert. 그래가지고 그게 문제가 됐어요. És ebből komoly probléma keletkezett. 그래갖고 이제 이 한국 그 경찰에서 정부에서 이 장관님을 잡은 거예요. 출국 안 시키는 거예요. 너 이제 잘못했다, 죄를 지었다고 교도소도 가게 된 거예요. És konkrétan olyan szinten galibába bonyolódott ez az ügy, hogy a koreai rendőrség előállította a minisztert, mint hogy valamilyen csalást, vagy valamilyen csempészetet végez arannyal az országban, és konkrétan börtönbe kellett, hogy menjen ez a miniszter Koreában. 왜냐면 이제 국가의 초청으로 온 게 아니고 개인적으로 와가지고 그런 일이 벌어졌기 때문에 어떻게 이제 외교 그 혜택도 못 받는 거예요 지금. És hogy ez nem egy hivatalos állami protokoll útján való látogatás volt, hanem magánúton látogatott Koreába, és emiatt nem tudott semmiféle diplomáciai védelmet sem kapni.
그래 이제 이 장관이 엄청 이제 겁을 먹은 거죠. És a miniszter nagyon-nagyon megijedt. 뭐 이제 도와줄 사람도 없고. Nincs, aki segítsen neki. 그 이제 그제서야 이제 우리 그 이제 선교사람 통해서 이제 도움을 요청한 거예요. És akkor a misszionárison keresztül segítséget kért tőlünk. 그 우리 선교회 안에 이제 변호사님이 있잖아요. 변호사님 있잖아요. És ugye nyilván sok ügyvéd van a mi gyülekezetünkben is Kóreában. 그 IF 회장님도 변호사거든. Az LIF elnöke is tudjátok, a presbiter, ő is ügyvéd. 근데 그분이 도와줬어요. És ez az ügyvéd, presbiter úr segített neki. 그래 변호를 정말 잘했어요. És sikerült megvédeni jogilag. 그래갖고 무죄 판결을 받았어요. És kiszabadult ártatlanul. 이 장관 너무너무 기뻐하고 고마워하는 És 거죠. képzelhetitek, hogy milyen nagy öröm volt nála. 그리고 이제 그걸 대통령한테 보고한 거예요. És ezt az egészet szintén tovább jelentette az elnöknek. 그 대통령도 이제 이 장관을 엄청 좋아하는데 엄청 걱정했다가 이제 무죄 판결 받으니까 대통령도 너무 기뻐하고 우리에 대해서 너무 고마워하는 거예요. Nyilván az elnök is nagyon hálás volt, mikor megtudta, hogy az ő szeretett minisztere ilyen úton, módon idáig eljutott. 그래 장관이 이제 바로 이제 각하 이제 제가 그때 말씀드렸던 그 순교회 이 와인드교 이 그 교회 여기입니다. 이 대표 목사님하고 만나려고 그때 말씀드렸는데 그 도와주셨습니다. 이번에 만나면 안 되겠습니까? 당장 내가 초청장 보내겠다. 이래다 초청이 된 거예요. És akkor valójában így jutott el oda, hogy amúgy ez a misszió lenne az, ennek a vezetője lenne az, akivel találkozni szeretnének, akik amúgy éppen most segítettek, úgyhogy az elnök megnyitotta a szívét, és azt mondta, hogy jó, akkor én meghívom őket hivatalosan. 그러니까 일단 목사님과 만나기 전에 이미 마음을 다 열고 이제 딱 초청을 한 거고 만나는 게 된 거죠. Tehát már amúgy a találkozás előtt, ugye az elnök már teljesen megnyitotta a szívét, ugye a misszió felé. 그러니까 이제 뭐 목사님 가시는데 다 따라온 거예요, 이제. Úgyhogy ebből jobban is lehet érteni, hogy ez a követés a lelkiszúrnak az úton át, meg látogatás, meg többször találkozó, ezek innen is jöttek. 그 네 번 똑같이 이제 안식복음 들으시고는 구원받아버린 거예요. Hallotta többször így az evangéliumot, és befogadta, és megtért. 그 목사님한테도 목사님 이제 저는 죄가 없습니다. 난 어렵습니다. 이렇게 목사님과 직접 그 대통령이 이야기했어요. Az elnök maga tett így vallomást, tudta bevallani az ő üdvösségét. 그래가지고 어저께 이제 그 종합회 선교사람 통화하는데 뭐라 하냐면 목사님이 각각 당신 그 공무원이나 교사들 한 뭐 50명 정도 뽑아서 저희들한테 한국으로 보내십시오. 그러면 저희들이 한 달 동안 교육시켜 드리겠습니다. 그럼 그들이 돌아가서 이렇게 딱 마인드 교육하면 너무 좋다고 그래 권했거든요. És a lelkész úr azt a javaslatot tette az elnöknek, hogy küldjen oktatási vezetőket, tanárokat Kóreába, 50 főt, mi őket tanítani fogjuk egy hónapon keresztül, kiképezzük őket, és hogyha majd ők visszamennek, akkor ők tovább oktathatják az országot. 그리고 성경사님이 방사한테 뭐라고 보고하냐면 És a misszionáris ezek után azt jelentette a lelkész úrnak, 대통령이 비서실장한테 지시했대요. hogy az elnök arra utasította a titkárságot, 그 교육부 장관 그리고 그 사람들한테 이야기해서 진짜 뛰어난 사람들, 교사들, 교수들 중에서 50명 명단 딱 해갖고 나한테 가져와. 내가 딱 보고 내가 50명 진짜 딱 뽑겠다. hogy utasította az oktatásügyi minisztériumot, az ifjúságügyi minisztériumot, hogy ők szedjenek össze egy 50 fős listát a legjobb tanárokból, legjobb oktatókból az országon, azt a listát hozzák ide neki, majd ő kiválasztja véglegesen abból azt a listát, és majd ő fogja kiküldeni őket. 그래서 지금 대통령이 50명 고르고 있다 하면서. És hogy jelenleg éppen ez folyamatban van. 그래서 이번 여름에 아마 보내려고 합니다. És hogy akár most nyáron ki tud jönni ez a csapat. 그럼 또 그 이야기 듣고 너무 기뻐하시더라고요. És lelkész úr nagyon-nagyon örült, mikor ezt hallottam. 꼭 보내라고. És hogy ez tényleg jöjjön össze, ez az 잘 egész. 교육시켜드린다 하라고. Mert mi kiképezzük őket, 그들만 보내지 말고 교육부 장관이랑 뭐 청소부 장관 같이 오라고. és ne csak a tanárok jöjjenek, de a miniszter is jöjjön ki velük együtt. 대통령이 오시면 좋겠지만 이제 대통령 오면 경호 문제라 복잡하기 때문에 장관을 오시라고 그렇게. És nyilván elnöki szinten az már kicsit komolyabb lenne az egész, úgyhogy akár miniszteri szinten, de jöjjenek ki. 그러니까 또 성경사는 뭐라고 하냐면 És a misszionáris azt mondja, 지금 장관들이 서로 가려고 막 싸운다. hogy a miniszterek most egymás között vitatkoznak, hogy ki menjen ki, mert szeretnének kimenni. 야 이건 내가 갈게. 아니 내가 갈게. 서로 지금 먼저 가려고 싸운대. Hogy most egymás között vitatkoznak, hogy ki tud kimenni. 다 가지는 없으니까 한꺼번에. Nyilván mindenki nem mehet ki. 그 이제 서로 먼저 가려고 지금 싸운다 하면서. De hogy ilyen a hangulat. 얼마나 부러운지. És tényleg én is nagyon magamban is irigykedtem, hogy milyen jól megy ott a sors. 저는
서로 가려고 서로. Hogy ott a miniszterek egymás között vitatkoznak, hogy ki akar kimenni. 우리는 지금 아직 가장 안 보이고. Nálunk még önként jelentkező nincsen. 근데 이제 그렇지만 이제 우리에게 하나님이 하신 그 목사님이 해주신 약속이 있잖아요. De azért ettől függetlenül az ígéret nekünk is van, amit mi kaptunk. 아프리카나 미국이나 유럽이 같다. Nyilván Afrika, Amerika és Európa között nincs különbség Isten előtt. 아프리카에서 서로 지금 장관들이 갈라 저래 싸우고 있는데. Mivel Afrikában egyes országokban miniszterek egymás között vitatkoznak, hogy ki menjen ki. 하나님 좀 같다고 했으니까. De Isten szolgájának a szava, Isten szava egyben, hogy megegyezik 곧 a kontinens. 헝가리에도 저런 날이 오지 않겠나. És Magyarországon ugyanez így bekövetkezhet. 그런 마음을 가집니다. Úgyhogy nekem is ez a szívem van. 여러분 이렇게 일본에 기도해 주시고. Úgyhogy ti is ezért imádkozzatok. 그래서 우리가 목사님을 꼭 모실 수 있도록 기도해 주시기 바랍니다. Hogy tényleg lelkész úr egyszer ide tényleg eljöhessen szolgálni. 그때 우리가 새로운 예배당에 목사님을 모시고 이렇게 헌당 예배도 드렸으면 좋겠고. Úgyhogy én akkor vele szeretném az imaház avató istentiszteletet is együtt vele megtartani. 그리고 그때 이제 우리 흥가리 형제자매들 그 예배당 가득 채워야 되겠죠. Nyilván addigra meg is kell tölteni azt az imaházat testvérekkel. 그러려면 적어도 100명은 있어야 돼요. Minimum 100 fő kell oda, ugye? 적어도. Minimum. 그래서 여러분들 제가 지금 우리가 교회 기도 제목이 2개가 지금 제가 드리겠습니다. Úgyhogy két nagy imatémánk van a gyülekezetben. 첫 번째는 우리 예배당 건물을 위해서. Ugye ezek az imaház épületért. 두 번째는 100명의 형제자매들을 위해서. A második pedig, hogy 100 testvér töltse meg azt az imaházat. 여러분 지금부터 기도를 하십시오. Ezért ti is imádkozzatok. 또 우리가 다음 주에 우리가 니지 레프라시 프로젝트 그 조장 그 집회하잖아요 온라인으로. Jövő héten ugye ezt a 4 leprás projektet, ezt a házi evangelizációt tartjuk. 자, 그때도 여러분들이 정말 이렇게 말씀을 전하면 마음으로 준비하시고. Akik hirdetnek, azok is Isten szívével készüljenek. 그리고 또 여러분들 아는 사람 다 초대하세요. 내가 말씀 전하는데 줌에 사람들이 없으면 내가 얼마나 진짜 내가 힘을 잃겠냐. 니라도 와서 좀 자리를 채워달라. 나를 도와달라. 그렇게 다 전도하시고. Illetve hívjátok meg mindenkit, hogy nyilván most én beszélek, de hát azért milyen már, hogyha te nem vagy ott, stb. És hogy minél többen ott lehessenek. 그래서 우리가 이 신년사 말씀처럼 우리가 하나님 우리에게 주신 아름다운 소식을 마음껏 이렇게 전할 수 있으면 좋겠습니다. Tehát mindannyian legyünk ott, csatlakozzunk ehhez az misszióhoz, az organizációhoz. 오늘 제가 이제 누가복음 24장 이렇게 본문을 읽었는데, ugye amit a mai felolvasott igéből én szerettem volna nektek mondani. 자, 여기 이제 예수님 부활에 대한 이야기입니다. Ugye ez itt a feltámadásnak a története. 자, 여기에 지금 그 몇몇 여자들이 예수님의 무덤을 향해서 가고 있습니다. Itt ugye most néhányan mennek a sírhoz, néhány nő. 자, 이 여자들은 정말 예수님 살아 계셨을 때 예수님을 온 마음으로 따라다녔던 여자들입니다. Ezek azok az asszonyok, akik ami Krisztus mikor élt, akkor követték őt folyamatosan. 정말 예수님을 사랑했고, Tehát Krisztus szerették. 정말 예수님을 마음으로 섬겼던 사람들입니다. Krisztus szolgálták. 그 지금도 왜 예수님 그 무덤으로 가냐면, Miért mennek most a sírhoz? 예수님에게 향품을 발라드리려고. Hogy bekenjék ugye a testét olajjal. 이제 시간이 지나면 썩으니까 냄새가 나니까. Azért, hogy ne rohadjon meg a teste. 그래서 이제 그 향품 발라드리려고 이미 예수님이 십자가에 돌아가실 때부터 준비를 한 거예요, 그거를 향유를. Ők már készültek a halálától kezdve, hogy majd ők így gondviselni fogják Krisztus testét. 그래서 그걸 가지고 이제 3일째 되는 날 보통 이제 그때부터 썩기 시작하니까 이제 썩지 말라고 이제 간 거예요, 무덤으로. És akkor harmadnaptól már ténylegesen elkezd ugye rohadni az ember teste, ezért időzítve mentek. 정말 그 여자들은 예수님을 사랑하는 사람들이고. Tehát ezek a nők tényleg szerették Krisztust. 그리고 정말 예수님을 위해서 뭐라도 하고 싶어 했단 말이에요. És bármit megtettek volna értem. 그래서 지금 예수님을 향해서 가고 있습니다. Ezért mentek. 근데 예수님을 향해서 걸어가는 그들의 마음은 어떻습니까? De milyen az ő szívük, akik oda mennek? 기쁘고 감사하고 그렇습니까? Örömmel mennek? 감사하겠습니까? 감사하는 마음으로 갑니까? Vagy hálásak a szívükben? 그리고 정말 희망 가운데 가고 있습니까? Vagy reményteli? 어느 마음으로 갑니까? Milyen szívvel mennek? 그들은 슬프고 두렵고 정말 걱정하는 절망하는 마음으로 갔단 말입니다. Aggódva, szomorúak, elkeseredettek.
자, 그렇게 가고 있는 거예요, 지금. Tehát így mennek. 왜 예수님한테 가는데 그렇게 가야 되죠? De miért kell így menni Krisztushoz? 왜 예수님한테 가면서 기쁘고 감사하고 희망스럽지 않고 슬프고 절망스럽고 그래 가야 됩니까? Miért nem örömmel, boldogan, vidáman mennek Istenhez, Krisztushoz? 하나님 우리한테 항상 기뻐라 범사에 감사하라 하셨는데 Pedig Isten azt mondta, hogy mindenkor örüljetek, 그 범사에 감사를 했는데 adjatok hálát. 근데 왜 지금 뭐 감사와 기쁨은 그냥 슬퍼하고 그냥 절망하죠? De miért szomorúak és miért elkeseredettek? 왜요? Miért? 아니 예수님에서 멀어져서 그렇게 하면은 이해가 되는데 Ha Krisztustól eltávolodtak volna, akkor az érthető. 근데 예수님이 지금 가까이 가고 있죠. 예수님을 향해서. De valójában Krisztushoz közel mennek. 근데 왜 그렇게 하죠? De mégis miért? 그들이 예수님을 미워하는 것도 아니고 Nem is gyűlölik is Krisztust. 막 예수님을 막 외면하는 것도 아니고 무시하는 것도 아니고 Nem is megvetik, elutasítják őt, 예수님을 사랑하고 hanem szeretik őt. 예수님에게 뭐라도 해드리고 싶어하고 Meg tenni akarnak érte. 그런데 왜 그렇게 하죠? De mégis miért? 그들이 왜 그렇게 해야 됩니까? Miért kell nekik ezt tenni? 이유가 뭡니까? Mi az oka ennek? 이유는 딱 하나예요. Egy oka van ennek. 자, 그걸 보여드릴게요. Ezt nézzük meg. 자, 5절 6절을 보겠습니다. 5절 6절. Menjünk vissza a Lukás 24. 5. verséhez. 24. fejezet 5. vers azt mondja: Majd amikor megrémülve a földre szegezték tekintetüket, azok így szóltak hozzájuk: Mit keresitek a holtak között az élőt? 6절. Nincs itt, hanem feltámadt. Emlékezzetek vissza, hogyan beszélt nektek, amikor még Galileában volt. 자, 이 천사들이 지금 여자들한테 뭐라고 이야기했냐면 Azt mondja az angyal nekik, 왜 산자를 죽은 자가 찾냐? hogy miért keresitek az élőt a holtak között. 이거 찾는 예수님 여기 없어. Nincs itt Jézus. 야, 예수님이 너희들 함께 계실 때 무슨 이야기인지 좀 기억을 해라. Emlékezzetek vissza arra, mit mondott nektek Jézus. 자, 여기 이 말씀을 가지고 한번 생각을 해보세요. Gondolkodjunk együtt. 자, 이 여자들은 예수님을 향해서 사랑하는 마음도 있고, 예수님을 사랑하는 마음도 있고, Ugye ezek a nők szeretik Jézust, 예수님을 위해서 뭐라도 하고 싶고, meg tenni akarnak érte. 그리고 정말 예수님을 향해서 너무 좋은 마음을 가지고 있었단 말입니다. Tehát jó szívvel vannak, 근데 그들 마음에 뭐가 없습니까? de mi nincs a szívükben? 예수님이 해주셨던 말씀. Nincs az a beszéd, amit Krisztus mondott. 예수님이 해주셨던 말씀은 그들 속에 없다는 거예요. Nincs az a beszéd, amit Krisztus mondott. 그 말씀은 없고 그냥 예수님을 향해서 내 좋은 마음, 내 사랑하는 마음, 내가 위하고 싶은 마음, 그 마음으로만 가득 차 있었다는 거지. Hanem az ő jó szívük, az ő jó akaratuk, azzal van tele. 말씀은 없고. De az ige nincsen. 그러니까 그들의 마음은 말씀하고 연결되어 있었던 게 아니고 그들이 마지막으로 봤던 그 모습, 지금의 형편, 그거하고 연결되어 있었단 말입니다. Tehát ő bennük csak az volt, amit utoljára láttak, az a helyzet, az a tény, nem az ige. 아마 그들은 그 마지막 봤던 예수님을 보면서 너무 충격스러웠을 거예요. Tehát ők nyilván sokkot kaptak attól, amit láttak utoljára, 왜냐하면 그들이 그동안 보았던 예수님은 어떤 어려움에도 어떤 위험한 순간에도 전혀 뭐 당황해 하시거나 뭐 어려워하시거나 두려워하시거나 그런 모습 한 번도 본 적이 없었거든. hiszen sose látták azt a Jézust, aki veszített volna, ugye, egy nehézségben, egy problémában. Ő mindig győzedelmesen jött ki. 늘 어떤 어려움이 와도 어떤 문제가 와도 다 넘어가셨는데 지금 상상도 할 수 없는 지혜와 능력으로 다 넘어가셨는데 Tehát ő avval az erővel, bölcsességgel mindenen átment. 그들이 마지막에 봤던 예수님은 어땠습니까? De utoljára mit láttak róla? 힘없이 끌려가자라는 거지. Hogy elhurcolják, elviszik, erőtlenül. 막 사람들이 막 그 재판장이 막 정죄하는데 그냥 대답도 안 하시더라는 거죠. A támadásokat nem veri vissza, ugye mindent csak kap. 그 엄청난 지혜와 능력을 사용을 안 하더라는 거죠. Nem használja az ő erejét és bölcsességét. 저한테 어떤 생각이 됐습니까? Mit gondolhatnak a 아니 tanítványok? 이분 왜 갑자기 이러시지? Hogy mi van vele most? 왜 그 지혜를 안 사용하시지? Miért nem használja ezt a bölcsességet? 왜 그 능력을 사용하지 않지?
Miért nem használja az erejét? 왜 그냥 가만히 계시지? Miért nem csinál semmit? 왜 그냥 맞고만 계시지? Miért nem csinál semmit? 너무 이해가 안 됐을 거라고요. Nem értették. 그리고는 마지막으로 그냥 힘없이 십자가에 못 박혀 죽으시는 모습을 봤단 말이에요. És a kereszthalált látták utoljára. 그리고 그들이 마지막에 본 모습은 그냥 무덤에 묻혀있는 그 모습만 마지막 봤단 말이에요. Meg ahogyan a sírba helyezik. 그들이 마지막에 본 모습이 그것이었기 때문에 그들은 그냥 슬퍼하고 절망할 수밖에 없었다는 거예요. Emiatt voltak ők elkeseredettek és szomorúak. 근데 그들이 만약에 그 전에 예수님이 하셨던 내가 죽고 사흘 만에 부활할 거라는 이 말씀을 그들 마음에 기억하고 그 말씀이 마음에 살아있었다면 De ha a Krisztus beszéde ott lett volna a szívükben, hogy ő majd feltámad, 그리고 그 말씀과 그 마음이 연결되어 있었더라면 és a szívük kapcsolatban lett volna ebben, 그들이 예수님이 십자가에서 죽는 걸 보실 때 그 고통당하는 것 때문에 마음이 아프기는 하고 슬프긴 했겠지만 akkor nyilván a halált látva fájt volna a szívük, 절망하지는 않았을 거라고요. de nem keseredtek volna el igazán. 그냥 슬픔만 하지 않았을 거라고요. Nem csak szomorúak lettek volna. 그리고 사흘째 되는 날 무덤으로 하지 않았을 거라는 거죠. És harmadnap nyilván nem a sírhoz mennek, 정말 그 말씀과 연결되어 있었더라면 ha az igével ők kapcsolatban vannak, 어떻게 했겠습니까? akkor mi lett volna? 그들은 그 말씀을 기억하고 무덤으로 간 게 아니고 Akkor nem a sírhoz mentek volna, 기쁨과 감사함과 설레임으로 예수님이 부활 후에 다시 만나자는 갈릴리로 갔을 거라는 거죠. hanem örömmel, boldogan ők Galileába mentek volna, ahová Krisztus mondta, 내가 사흘 만에 부활할 거다. hogy én fel fogok támadni harmadnap. 그럼 그들은 무덤에 계신 예수님이 아니고 부활하신 예수님을 만나기 위해서 갈릴리로 갔을 거라는 거죠. És nem a sírhoz, a halotthoz, hanem az élőhöz, Galileába mentek volna. 근데 그들은 그 말씀을 기억하지 못했기 때문에 De mivel nem emlékeztek az igére, 다시 말해서 그 마음이 말씀과 연결되지 않았기 때문에 mivel nem volt kapcsolatban a szívük az igével, 그들 마음에 말씀이 없었기 때문에 és mivel nem volt a szívükben az ige, 그들은 그냥 그들이 보았던 형편만 가지고 있었다는 거예요. ezért csak a helyzet volt, 그냥 그들이 보았던 그냥 그 모습만 있었다는 거죠. amit ők láttak. 마음이 그거하고 연결돼 있었잖아요. Avval volt kapcsolatban a szívük. 그렇기 때문에 아무리 예수님이 아주 좋은 마음을 가지고 있어도 Hiába van jó szíve Krisztusért, 아무리 예수님을 사랑했어도 hiába szereti, 아무리 자기들이 예수님을 위해서 뭘 하려고 해도 hiába akarnak tenni valamit, 말씀하고 연결이 안 돼 있었기 때문에 mivel az igével nem volt kapcsolatban a szívük, 그들 예수님 만날 수도 없었고 nem tudtak találkozni sem Krisztussal, 슬퍼하고 두려워할 수밖에 없었다. hanem szomorúak voltak és féltek. 자, 이게 하나님 우리에게 지금 보여주시는 거란 겁니다. Ez, amit Isten megmutat nekünk, 네 마음이 말씀하고 연결되지 않는다면, hogy ha a te szíved nincs kapcsolatban az igével, 네 마음에 말씀이 없다면, ha nincs ige a te 네가 szívedben, 아무리 어떤 마음, 어떤 좋은 생각을 가진다 할지라도 akkor bármennyire is jó szíved van, 그 끝은 슬픔이고 두려움이고 걱정이다. annak a vége szomorúság, keserűség, elkeseredés. 절대로 기쁨과 감사가 될 수가 없다. Nem lehet öröm és hála. 근데 만약에 우리 마음이 말씀과 연결이 될 수만 있다면, De hogyha az igével kapcsolódik a szívünk, 우리가 주님의 말씀을 기억하고 그 말씀을 마음에 품을 수 있다면, ha emlékezünk arra, és az van, ami szívünkben, 지금 내 눈앞에 펼쳐져 있는 거는 슬픔이고 고통인 것처럼 보여도 akkor amit látok, az lehet, hogy szomorú és fájdalmas, 하지만 그 끝은 어떻습니까? de annak a vége 기쁨과 감사와 희망이 될 거란 거죠. öröm, hála és remény. 왜요? 예수님 안에는 그거밖에 없거든. Miért? Mert ez van Krisztusban. 예수님 안에는 슬픔, 절망, 두려움이 있는 게 아니고 Mert Krisztusban nem szomorúság, félelem, reménytelenség van, 기쁨과 감사와 소망만 있다는 거죠. hanem öröm, hála és reménység. 그러니까 내가 그 말씀하고 연결돼 있다면 És hogyha ehhez az igéhez kapcsolódom, 그 말씀이 내 마음에 이렇게 딱 자리 잡고 있다면 hogyha ez az ige van az én szívemben, 그러면 그 말씀은 나를 결국 기쁨과 감사로 이끌어갈 거라는 겁니다. akkor az az ige engem ahhoz az örömhöz és hálához fog vezetni. 아멘. Amen.
하나님 그 반드시 그렇게 한다는 겁니다. Tehát Isten biztos, hogy így fog munkálkodni. 그게 하나님의 말씀이기 때문에. Mert ez Isten igéje. 그래서 여러분들이 오늘 이 부활절날 우리가 이 말씀을 여러분들 마음에 기억했으면 좋겠고. Úgyhogy erre az igére emlékezzetek most húsvétkor. 그리고 예수님은 죽음을 이기시고 부활하셨습니다. Arra Krisztusra, aki a halált legyőzve feltámadott. 죄를 이기고 부활하셨다는 겁니다. Aki a bűnt legyőzve feltámadott. 우리가 어떤 어려움이 있더라도, És bármilyen nehézségünk is van, 우리가 어떤 문제 속에 있더라도, bármilyen problémában is vagyunk, 우리 마음에 누가 계십니까? ki van a mi szívünkben? 누가 우리와 함께하고 계시냐는 겁니다. Ki van velünk? 부활하신 예수님. A feltámadott Krisztus. 자, 무덤에 계시는 예수님이 아니고 Nem a sírban lévő Jézus, 죽음을 이기시고 부활하신 예수님이 우리와 함께 하신다는 겁니다. hanem a Krisztus, aki a halált legyőzte, az van velünk. 그 예수님이 나와 함께 하시기 때문에 Ez a Krisztus van velem, 나에게 어려움이 있어도, ha van 나에게 nehézségem, 문제가 있어도, ha van problémám, 나에게 부족함이 있어도, ha van hiányosság, 나에게 연약함이 있어도 ha van erőtlenségem. 그 부활하신 예수님이 그 모든 걸 얼마든지 해결할 수 있다는 거죠. Ez a Krisztus bármennyire mindezeket le tudja győzni. 그래서 내가 그 예수님과 내 마음을 합칠 거냐, Hogy én ehhez a Krisztushoz csatlakozok-e, 아니면 그냥 내가 보는 걸 하고 내가 아는 거, 내가 보고 느끼는 걸 내 마음하고 합칠 거냐, vagy pedig ahhoz, amit én látok, amit érzek, tudok. 내가 알고 내가 느끼는 거하고 내 마음 합치면 그 끝은 결과는 여기처럼 슬픔이고 절망이에요. De annak a vége viszont, ahogy az ige írja, ez a szomorúság, keserűség, ez az út. 하지만 내가 예수님의 말씀과 내 마음을 합치고 부활하신 예수님을 하고 내 마음을 합친다면 그 끝은 반드시 기쁨과 감사로 끝이 날 거란 겁니다. De ha a szívemben a feltámadott Krisztust van az én szívemben, akkor annak a vége biztos, hogy öröm, hála és remény. 여러분이 그 예수님을 꼭 기억하고 여기서 주께서 너에게 무슨 말씀, 어떤 말씀을 하시는지 기억해라고 했던 것처럼 오늘 아침에 우리가 부활하신 예수님을 우리가 기억하고 그 예수님 우리에게 어떤 걸 말씀하셨는지를 기억하는 그런 시간이 됐으면 좋겠습니다. És azt mondja az angyal, hogy emlékezzetek arra, amit Krisztus mondott, ez a húsvét, ez az Isten tiszteletés erről szóljon, hogy ti is emlékezzetek meg arra, amit Krisztus mondott, és amit Krisztus tett életünk. 그래서 그 부활하신 예수님이 지금 우리와 함께 하신다는 겁니다. Hogy ez a feltámadott Krisztus van most is velünk. 오늘 여기까지 말씀합니다. Szeretném itt befejezni az igét. 오늘 지금 이 시간에 우리가 잠깐 오늘 들었던 말씀을 생각하시면서 잠깐 개인적으로 기도하는 시간 가지도록 합니다. Szeretném, hogyha mindenki magában imádkozna az hallott igékre gondolva.